Nagy bajban voltam, amikor megláttam az előadás címét. Bocsánat, csak leveszem az órámat, hogy lássam, hogy mikor telik le a 20 perc, mert tudom, hogy szigorúak a szabályok. Szóval azért voltam nagy bajban, mert általában én úgy szoktam készülni mindenfajta előadásra, hogy csinálok ilyen prezentációt, meg megmutatok szlájdokat, meg ilyeneket, és aztán itt van egy téma, amin nehezen tudnék szlájdokat mutogatni. Egyszerűen azt tudnám csinálni, hogy lefényképezek néhány bulvár újság címlapot, és akkor azokról lehetne beszélni, de azt gondoltam, hogy ennek így önmagában sok értelme nincsen, méghozzá azért sem, mert elsősorban azért beszélnék arról, ami az írott címben ugyanis az volt, hogy a bulvár média és a kereskedelmi televíziók szimbiózisa, és arról szerettem volna röviden beszélni, hogy ilyen szimbiózis hát tulajdonképpen nincsen. Tehát, hogy nagyon sokat változott ebből a szempontból az elmúlt 15 évben, tehát amióta én mondjuk elég intenzíven meg belülről látok erre a dologra, nagyon sokat változott ez a dolog, és ma egyáltalán nincsen úgy, mint ahogy 15 évvel ezelőtt volt. Azt szeretném kérni, hogy remélem, hogy mondok egy-két olyan dolgot, amivel néhányak zsebében kinyitok bizonyos bicskákat, úgyhogy akkor kérem szépen, hogy jelentkezzetek és vitatkozzunk, mert nekem ez a témához sokkal jobban ízlik, és természetesen azt is szeretném kérni, hogy már bocsánat így a hölgyektől, hogy tegeződjünk, jó? Tehát, hogyha én így kezdtem, akkor ez a természetes. Szóval, hogy csak néhány szót arról szeretnék az elején mondani, mert ezen gondolkodtam, amikor idefelé jöttem, hogy mi a bulvár. Tehát, hogy egyáltalán amikor arról beszélünk, hogy bulvár, van egy ország, ez Magyarország, amiben olyan furcsa dolgok történnek, közszolgálati újságíróképzést indítanak, és ezeket én meg nem tudom értelmezni, és azt gondolom, hogy nem csak azért nem tudom értelmezni, mert annak idején, amikor én tanultam ezt a szakmát, akkor nem volt ilyen megkülönböztetés, tehát televíziósokat képeztek, meg újságírókat képeztek, és nagyon sok mindenben változott persze azóta a világ, de pont ebben egyébként azt gondolom, hogy nem változott. Tehát én szakmákat ismerek. Mi a bulvár? Van-e valakinek valami ötlete arra, hogy mi a bulvár? Mert ha nem, akkor mondom, hogy szerintem én mit gondolok, de van-e bármilyen jó, frappáns mondata valakinek? Ha nincs, akkor én összefoglalnám tulajdonképpen egy nagyon rövid mondatban. A bulvár szerintem ugyanis az, ami az embereket érdekli. Nagyon röviden. Tehát méghozzá, ami a tömegeket érdekli. Onnantól kezdve, hogy valami tömeges érdeklődésre tart számot, ugyanis bekerül a bulvár médiába, amit ugye bulvár médiának nevezünk, hát akkor az, hogy ne lenne bulvár. Ugye megfoghatnánk innen is a dolgot. És innentől kezdve teljesen mindegy, hogy arról beszélünk, hogy egy baleset, vagy a nagymama, aki megharapta a kutyát, vagy a postás, teljesen mindegy, vagy pedig arról beszélünk, hogy a miniszterelnök hova ment szabadságra. Természetesen azt is mondhatnánk, hogy na de hát a miniszterelnök, hát az nem bulvár, az komoly politika. És persze, természetesen, de bizonyos szempontból nem feltétlenül az. Pontosabban, miért ne érdekelhetne tömegeket? Politika. Ugye a bulvár, ha máshogy fogalmazzuk meg, akkor inkább feldolgozási módot kéne, hogy jelentsen. Méghozzá azt a feldolgozási módot, hogy közérdeklődésre számot tartó történeteket dolgozunk fel olyan módon, hogy a közérdeklődésre a tartalom fogyasztásakor is még számíthassunk. Magyarul ne unja meg az olvasó vagy a néző. És abban a mélységben foglalkozunk csak vele. De ez azt is jelenti, hogy kizárunk minden olyasmit, amire azt mondjuk, hogy hát az csak a, nem tudom én, a fáncsmekkerek, vagy mert angolban van ez a szó, ez a niche. Tehát amit csak bizonyos kisebb célcsoportok érdekelnek. De hogyha mindenfajta más fogalmat használnék, akkor az már meg sokkal inkább valamiféle pejoratív értelmet jelentene legalábbis a magyar nyelvben, hiszen úgy használjuk a bulvármédiát, amik én is tudom, amikor arról beszélnek, hogy na a bulvár, akkor ez tulajdonképpen egy lenézést jelent. Miközben én azt gondolom, hogy ez a fajta lenézés ez egyáltalán nem jogos. Az elején talán kiderült az is, hogy azt is gondolom, hogy nincs olyan, hogy közszolgálati újságírás, meg kereskedelmi újságírás van pont. A szakma szabályai azok ideális esetben természetesen
nem változnak attól, hogy az ember a Blikkbe ír, a Népszabadságba ír, vagy a HVG-be ír. Ugyanazok a szabályok vonatkoznak rá. Hírt hamisítani, azt ugyanúgy nem szabad elvileg egy bulvárlapban, mint ahogy nem szabad egy szeriőz sajtóban sem, vagy akár elektronikus médiumban sem. Hozzátenném azt is, hogy a mai Magyarországon nem is nagyon gondolom, hogy kevesebb alkalommal történne ilyenfajta hírhamisítás a komoly újságokban, vagy mondjuk az MTV híradójában, mint mondjuk a Blikkben. Tehát, hogy ez a fajta különbség sem igaz szerintem, ez egy rossz gondolkodás. Nincsen olyan, hogy közszolgálati, meg kereskedelmi újságíró van, meg tévés van, aki éppen itt vagy ott dolgozik. Nekem ez a közszolgálati, kereskedelmi különbség ebből a szempontból, most mondom kifejezetten, mint leendő szakemberekhez beszélek, tehát hogy mi az, amit meg kell tanulni, vagy mi az, amit nem. Ez nekem körülbelül olyan, mint hogyha mondjuk a SOT-én képeznék a magánkórházban dolgozó orvosokat, és lenne egy külön olyan egyetem, ahol meg az állami kórházban dolgozó orvosokat képeznék. Nem ugyanúgy kell vakbelet műteni? Elnézést kérek. Az persze, hogy utána ki mire szakosodik bármelyik szakmában, az már egy másik kérdés, de az nem a szakma alapszabályainak a kérdés, és a szakma, azt gondolom, az egyetem vagy a felsőoktatási intézmény az arra való, hogy a szakma alapvető szabályait tanulja meg. A többi úgyis a gyakorlat kérdése. Egy 50 éves plasztikai sebésztől soha nem kérnénk azt, hogy szívet operáljon, de valószínűleg az egyetemen még nem biztos, hogy tudja, hogy ő plasztikai sebész, vagy esetleg szívsebész akar lenni. Szóval ez a dolog egyik része. A másik része, hogy mi az, ami ebben a 15 évben változott. Megjelentek, vagy körülbelül 15, hát sajnos most már több is, mert 17. Szóval megjelentek 17 évvel ezelőtt a kereskedelmi televíziók, és nagyon-nagyon sok oka volt annak, nem lenne elég sem ez a 20 perc, sem talán az egész este. Nagyon sok oka volt annak, hogy úgy alakult, hogy nagyon rövid távon a két kereskedelmi televízió lett messze a legnézettebb televízió Magyarországon. A közszolgálati televízió az meg a béka feneke alá került nézettségben. Nem kellett ennek feltétlenül így történnie, tehát nem érdemes arra hivatkozni, hogy na de hát a rendszerváltás meg minden, mert hogy van más ország is, amelyik rendszert váltott, és ez nem történt meg. Én azt gondolom, hogy ez egy szándékos, szakmai és elsősorban politikusok által történő elszúrás volt, hogy mindenki érzi szerintem, hogy milyen kifejezést akartam használni. Az történt, szerintem egyébként tudatosan, úgy irányították, olyan médiatörvényt hoztak, hogy ez kiéheztesse, vagy kiszárítsa gyakorlatilag a közszolgálati televíziót, és a kereskedelmi televízióra vigye át a közönséget, azért mert a közszolgálatin kizárólag azzal foglalkoztak, hogy melyik politikus éppen milyen hosszan beszélhet. És ez azért lényeges kérdés, visszatérve egy pillanatra az előző témára, mert amit mondok, abból persze az is következik, hogy az én számomra az, hogy leül valaki egy asztal mellé politikusokkal beszélgetni, ez semmilyen szempontból nem feltétlenül magasabb rendű munka, mint mondjuk való világot szerkeszteni. Sőt, meggyőződésem, hogy a való világot szerkeszteni nagyon sokszor sokkal nehezebb. Legalábbis az elkészült termékeket, amiket látok ebből, meg abból a műfajból, mind a kettőben találok nagyon profin elkészített terméket is, meg nagyon rosszul elkészített terméket is. Az igaz, hogy ha egy pillanatra még ennél maradunk, akkor én régen mindig azt mondtam, hogy az RTL Klub az a televíziózás McDonald's-a. Azaz egy tömegtermék, de egy profi módon összerakott tömegtermék. Aki emlékszik rá, én emlékszem rá, volt olyan, hogy City Grill. Na az a hát kevésbé európai szinten, vagy kevésbé világszínvonalon összerakott, de szintén tömegtermék volt. Ugyanúgy hamburgert akartak csinálni, csak mindig másod sikerült, attól függött, hogy az ember éppen mikor megy oda. Nem volt annyira profi. Szóval amikor elkezdődött a televíziózás, akkor ha bulvár újságírókkal beszélgettünk, meg annak idején, amikor természetesen azért dolgoztunk velük is, akkor tényleg az volt az igazság, hogy gyakorlatilag önmagában azzal, hogyha azok az emberek, akik a képernyőn voltak, megjelentek a bulvár újság címlapján, azzal hatalmas példányszámokat lehetett csinálni. Önmagában Gálvölgyi show volt annak idején, emlékszem mondjuk minden csütörtökön, akkor a Gálvölgyi show napján, ott volt Gálvölgyi János egy fényképen, és ki volt, oda volt írva valami történet, és ettől
elképesztő módon ment alap, vették a Blikket, másfélszeres példányszámban mondjuk aznak. Ez az az időszak is volt, amikor ezért a televíziók előszeretettel valóban kötöttek különböző kvázi stratégiai megállapodásokat bizonyos tévéműsorokra. Mi is kötöttünk ilyet annak idején. Amikor az első Való világot indítottuk, akkor volt a Blikkel egy ilyen megállapodásunk. Talán emlékeznek is néhányan, hogy a Blikben megjelent akkor mindig, lehetett írni a villalakóknak, az egy ilyen preparált Blikbe került a villába, ők innen értesülhettek csak a külvilágról, és ez volt az a fórum is tulajdonképpen, ahol a nézők üzenhettek a villában lakóknak. Természetesen azok a hírek megfelelően voltak válogatva a szerkesztők által, amivel persze a szerkesztők befolyásolni is tudták azt a diskurzust, sőt, nem csak a diskurzust, hanem tulajdonképpen a műsor menetét is, hiszen ez volt az egyetlen kapcsolata a nézői véleményekkel, illetve általában a külvilággal a bentlakóknak. Tehát ez egy fontos szerkesztési eszköz is volt, és egy ilyen megállapodásra ráadásul könnyen rá is lehetett venni a sajtót. De hát mi történt azóta? Azóta minden szempontból nagyon nagy mértékben változott az inger küszöb. Nem azért, mert a kereskedelmi televíziók leromboltak mindent, ami tisztességes és becsülendő, nem. Azért változott az inger küszöb, mert átalakult a világ, és ez a net, ez az online megjelenése, amely világban, amiben élünk, ma már messze nem érdekesek azok a, vagy nem úgy érdekesek azok az információk, ahogy akkor voltak érdekesek, hiszen azoknak a sokszorosa található meg a legkülönbözőbb fórumokon, az interneten, és ezeket az információkat mindenki nagyon nagy mértékben fogyasztja is. Azt gondolom, hogy ez volt a legfőbb oka annak, hogy már a bulvár sajtó, és most itt főleg, ha a napi bulvárról beszélek, de a heti bulvár is egyébként elindult ide, ma már úgy működik, hogy igazából csak azok a történetek érdeklik, amelyben botrány van. Tök egyszerű. Semmi mással nem lehet címlapra kerülni. Ugye, mi tévések mindig azt szoktuk mondani, akik persze használják a bulvárt, tehát mi használjuk a sajtót, mint egyébként az összes másik médiumot is promócióra, ha szükségünk van rá. Tehát, hogy nagyon jó stratégiákat tudnék arra elmondani, hogy mondjuk egy műsor indulása előtt milyen információkat szivárogtatunk mi ki tudatosan, és melyiket melyik labba, tehát persze lehet ezzel élni, de amikor az ember ezt csinálja, akkor is pontosan tudnia kell azt, hogy nem is érdemes elvárni a bulvár sajtótól azt, hogy bármi olyanról írjon, amelyben nincs valamiféle botrány. És innentől kezdve az a fajta szimbiózis, ami régebben létezett, az nem tud működni. Ez nem az ő hibájuk, meg nem a mi hibánk, hanem nyilvánvalóan abból adódik, hogy nagyon sok az olyan eset, amikor egyszerűen ellenérdekeltek vagyunk bizonyos információk nyilvánosságra kerülésében. És véletlen, azért jegyzem csak meg, mert nagyon nem szeretném, hogyha bárkiben az az érzés lenne, hogy én most azt mondtam, hogy a tévé el akar hallgatni bizonyos dolgokat. Nyilvánvalóan el akar hallgatni bizonyos dolgokat, de ezek nem olyan dolgok, amelyektől hazugság lenne, vagy a műsorkészítésnek olyan titkai lennének, amelyek, hogyha kiderülnének, akkor bebizonyosodna, hogy a tévé az hazugság. Nem. Ezek olyan dolgok, amelyek vagy úgy érezzük, hogy nem tartoznak a tartalomhoz, hogy nagyon sok esetben, és az RTL-nek egyébként a legtöbb esetben ebből voltak bizonyos megfelelően nagy konfliktusai a különböző bulvárral szemben, amikor egyszerűen a mi képernyős arcaink személyiségét szerettük volna megvédeni, vagy őket magukat, mert nem szerettük volna, mert ők nem szerették volna, és nem gondoltuk, hogy nekünk jó, hogyha másfél hétig valakinek az éppen a szerelmi csalódása, vagy bármilyen más ügye van a sajtóban. Egyébként ezek legtöbb esetben semmivel nem másabb ügyek, mint amilyenek bármelyikünkkel előfordulnak az életben. És ezért természetesen annak nem nagyon esik jól, akin viszont a címlapon csámcsognak,
Hozzá kell azt is tennem, én képernyőztem sok évig, akkor is mindig azt mondtam, hogy nem kötelező ezt a szakmát választani. Tehát aki nem akarja, hogyha napra megy, akkor a vaj akár a fején az ott elolvadjon, annak nem kell kimenni a napra, nem kötelező tévés műsorvezetőnek lenni. Tehát én nem sajnáltatom most a képernyősöket, de mégis azt gondolom, hogy nekünk, attól függetlenül, hogy neki az a dolog, hogy elviselje, vagy legalábbis fel legyen rá készül, vagy kerülhet olyan helyzetbe, nekünk, mint a munkáltatójának, viszont az a dolgunk, hogyha tudjuk, akkor lehetőleg amennyire tudjuk, megkíméljük az ilyen támadásoktól. A bulvárlapok, most egy olyan megjegyzést fogok mondani, amit nem tudok bizonyítani, pedig tudom, hogy így van. A bulvárújságok megfelelően hatékony kémhálózatot működtetnek minden kereskedelmi televíziónál, meg szerintem még sok helyen máshol is. Van egy konkrét olyan napi bulvárlap, amelyiknek én 3 vagy 4 éve szeretném megtudni, hogy kik az informátorai. Ők is tudnak róla, megmondtam nekik, hogy nagyon szeretném megtudni, mert aránylag pontos információik vannak, méghozzá nagyon gyakran, sokkal többször, mint a másiknak. Hát ugye 2 nagy bulvárlap van, napi bulvárlap, legalábbis ebben a pillanatban. A harmadik az, ami volt, se volt túl érdekes. De ők mindig botrányt fognak keresni. A tévének viszont nem érdekel, hogy mindig botrányról legyen szó minden műsorral kapcsolatban, de természetesen azt is hozzáteszem, hogy ez ilyenkor már viszont nagyon műsor típus függő. Tehát amíg azt mondom bizonyos műsorokról, hogy általában nem jó a botrány, ugyanakkor az is igaz, hogy vannak pillanatok, amikor meg jó. Általában azt mondanám, hogy én az X-faktorral kapcsolatban nem szeretem a botrányt, de vannak az X-faktornak olyan pillanatai, meg vannak olyan botrányok, amelyek egyáltalán nem zavarnak, ha a nyilvánosság előtt zajlanak. Van olyan műsor, mondjuk a Való Világ, ahol egyáltalán nem zavar az első pillanattól kezdve az, hogyha bármilyen botrány kerül a sajtóba. Egy valaminek nem örülnék, és ezért erre figyelünk is, ilyen nincs is egyébként. De hogyha akkor szoktunk mindig tiltakozni, hogyha valaki például megkérdőjelezi a szavazás szavahihetőségét, vagy a szavazás hitelességét. Na, az egy olyan botrány lenne, ami zavar, az visszaüt a tévére. De az, hogy mi derül ki a különböző játékosokról, egymás közötti viszonyukról, villa előtti létükről, uram bocsá, villa utáni létükről, az magának ennek a műsortípusnak igazából nem árt, és ezért ez nem is zavaró. Magyarul általában az a fontos a mi szempontunkból, hogy a mi munkánk, tehát az, amiről az elején beszéltem, ami ugyanolyan munka, mint hogyha a BBC-t csinálnánk, és elnézést kérek, hogyha bárki azt gondolja, hogy nagyképű vagyok, nem akartam az lenni. Szóval azzal a munkával, annak a munkának a szakmaiságával kapcsolatban, hogyha valamit írnak érdemtelenül, az természetesen minket nagyon zavar. Ha jogosan kritizálnak, akkor az meg természetesen belefér, attól függetlenül nem feltétlenül örülünk neki. Van még egy nagyon jelentős különbség, amiről mindenképpen szerettem volna beszélni, és azt látom, hogy lassan lejár az időm, próbálok erre nagyon figyelni. Az pedig az, hogy van még egy nagyon-nagyon-nagyon nagy különbség, ami miatt én például soha az életben nem tartottam újságírónak magam, ez nem csak azért van, főleg azért van egyébként, mert utálok írni, tehát egyszerűen nem az én műfajom, hanem azért, mert van a tévés munka és az újságírói munka között egy nagyon lényeges különbség. Én nem örülök neki, hogy ez ma így van, de sajnos mindig azt mondom, 2-3 évvel ezelőtt még azt mondtam, ugyan ne mondjatok rájuk ilyeneket, de amikor én bizonyosodtam meg erről a dologról, azóta tudom, hogy így van. Szóval az a helyzet, hogy amit a tévében bemutat az ember, az nehezen történhet meg, nem nagyon tudja úgy bemutatni, hogy a dolog legalább körülbelül úgy meg ne történt volna. Hát ugye hangot kell rögzíteni, képet kell rögzíteni, most persze lehet azt mondani, hogy na jó, de el is lehet valamit játszatni, ezt most hagyjuk ki, hát ez az egyértelmű csalás, tehát azt felejtsük el. De egyébként, hát ugye, kell a kép, kell a hang, kell a szituáció, azt fel lehet venni, azt lehet sokféleképpen értékelni, de mindenképpen ez a kettő kell hozzá. Na most nem akarok általánosítani, de sajnos mégiscsak valahol meg kell jegyeznem, mert nagyon gyakran találkozom ezzel. Nem azt mondom, hogy napi vagy havi szinten, de évente többször,
hogy hát a sajtóban semmi más nem kell, csak egy laptop. Tulajdonképpen már fénykép se kell, mert azt is lehet a bármelyik netes adatbázisból szerezni, mint tudjuk. Ugyanakkor megvan a lebukás veszélye. Azt akarom mondani, hogy miközben a televízióban legalább az kell, hogy amiről szó van, az megtörtént, valahogy úgy, vagy valami legalább történt. A sajtóban ez nem a munka végzésének legalapvetőbb feltétele, és ettől az a tapasztalat, hogy nagyon sokszor, vagy legalábbis vannak olyan alkalmak, amikor egyáltalán nem is tűnik a szerkesztőnek és az újságírónak szükséges feltételnek. Igen, arról beszélek, hogy kitalálnak történeteket, és úgy írják le. Nem egyszer megtörténik. Én magam is nem egyszer láttam ilyet. Arról nem is beszélve, amikor felhívja az újságíró a, mondjuk a tévében szereplő embert, és ez a kérdés, hogy mondjál már valami sztorit, mert nincs holnapra címlapom. És onnantól kezdve az sem érdekli, hogy az a sztori, amit hall, az igaz vagy nem igaz, csak az érdekli, hogy ezzel lehet-e példányszámot növelni, vagy lehet, hogy nem. Ettől ugye az embernek előbb-utóbb az az érzése támad, hogy na jó, de hát akkor lehet, hogy nem igaz, amit leírnak az újságok. Hát igen, van, amikor nem igaz, van, amikor igaz. Továbbra is azt gondolom egyébként, hogy tisztességes újság ilyet nem csinál, de sajnos nem tudom azt mondani, hogy ilyen egyáltalán nincsen. Azért mondtam most néhány példát, és közben lejárt a 20 perc, mert azt gondoltam, hogy ezzel talán így érzékeltetni tudom azt, hogy valóban mi a kapcsolatunk, vagy mi a tévé kapcsolata a bulvársajtóval. A szimbiózis abból a szempontból talán mégiscsak jó szó, hogyha a szimbiózus nem egy feltétlen olyan mindig örömöt jelentő, mind a két félnek örömöt jelentő együttélést jelent, hanem egy olyan együttélést, amikor néha az egyik a másikat már bocsánat élősködőnek tartja, de attól így van. A bulvársajtónak az a dolga, és a bulvársajtót az érdekli, hogy szintén azt tegye a címlapjára, ami az embereket érdekli, és nyilvánvalóan a tévé, főleg egy olyan országban, ahol egyébként a méretéből következően is a nagyon nagy nyilvánosság számára az létezik, ami a tévében van, nyilvánvalóan erről akar írni. Azokban az országokban, ahol nem csak ilyen nyilvánosság van, hanem egyébként én azt gondolom, hogy ez mérettől, gazdaságtól függ. Tehát mondjuk akár Angliában, akár az Egyesült Államokban, ahol van külön valódi filmipar, van külön színházi, milliós számú színházba járó közeg, ott természetesen az onnan kikerülő emberek is érdekesek lehetnek a bulvársajtónak. De azért ezt meg lehet figyelni, hogy Magyarországon is, amikor éppen érdekesek, akkor ez a bulvársajtóban egyébként ugyanúgy megjelennek. A hétköznapokon mégiscsak az az igazság, hogy ez általában a televízióból van így. Tehát ez ma már nem egy állandó és mindig kölcsönösen örömteljen működő együttműködés, hanem van, amikor bizonyos projektekben ilyen, és van, amikor sokkal inkább az információ megszerzése, illetve megpróbáljuk elhallgatni része van. Mondok erre példát akár. Nagyon sokszor kérdezik például, mondok, oké, tegnap előtti, felhív az egyik bulvárlap, és elkezdi nekem mondani, hogy hát akkor ez lenne a legjobban kereső tévések fizetése évente. Volt közöttük RTL-es is, nem egy. És mondtam, hogy hallottam. Jó, de akkor ez igaz? Mondom, hogy nem mondom meg. De legalább mondjam meg, hogy kevesebb volt. Mondtam, hogy nem fogom megmondani, mert az azonnal orientálna. Nyilvánvalóan ez egy olyan információ, amit imád a bulvársajtó. Tegnap ezen csámcsogott a Blick, utána a Comment.com, és utána többen különböző cikkekben még ezt meg is írták, hogy ezt írta a Blick. Semmi köze a valósághoz egyébként. Tehát összeszedtek információkat, nyilvánvalóan egy része igaz, néha nem. Ilyenkor az ember persze zavarban van, mert én is nagyon sok olyat olvastam, celeb vagyok Gázsiktól kezdve mindenfélére, amelyekre hiába nem igaz, de akkor se fogunk reagálni, mert azzal is orientálnánk, és mi pedig azt gondoljuk, hogy ez nem tartozik a nyilvánosságra. Tehát körülbelül ilyen a bulvár és a televízió viszonya. Viszont az is fontos, hogy az írott bulvár az ma már csak egy része mindennek. Méghozzá a kisebb része. Ma már az online világ az legalább olyan fontos,
Sőt, azt kell mondjam, hogy bizonyos generációkban, a ti generációtokban például sokkal fontosabb, mint az írott bulvár. És ráadásul azt gondolom, hogy más oldalak is a fontosabbak. Kevésbé tudom elképzelni, hogy a blik.hu-ról tájékozódtok a legtöbben. De azt, hogy nekünk televíziósként viszont az is fontos, hogy titeket, a ti generációtokat elérjük, az természetesen így van. De ez most már egy másik téma lenne, és ez egyébként már sokkal inkább a tartalomról szól, és arról, hogy milyen tartalommal lehet elérni milyen generációt, de talán ezt majd legközelebb, úgyhogy inkább most hagynám, hogy kérdezzetek.